Ja, 2015, MC Dávidka, Hajdóhatház. Foglalások szeretettel. Számot küldően Balogh Máténak. Ja, eltűntem egy időre, most oda színre lépek. Volt egy kicsi szünet, de megmaradtak a képek. Isten dicsér árvos szövegednek fellegébe. Volt a harcom, musztam én is keserűen verekébe. Dalpom ismét Kádár, hallhatod a sorokba. Isten adta táblatomok, nem maradnak kopottannak. Király maga asztalom, nem jók habi szövegekkel. Az inga az népek, de nem lebarézom el emberekkel. Harcba győztes vagyok, mert Jézus elvégeztetett a benne évők harmra is. Erről megfeledkezek, ma is futnak köröket, ugyanoda kiérve. Bánatomat nem temettem, világattal körülbe, ha felszítebb is vagyok, nem egy kirakató körül. Ma is áll a keresztodban, mindig oda mehetek, minden mondjuk benne van, egyből teszek, mert miért nem ezt, miért nem? Inkább magam daráljam, segítséget kértem, és Jézusra felálltam.